Sziasztok, srácok! Én Shadowmoon vagyok, és itt van velem Szakos, meg egy tankom. Na igen, és akkor ma bemutatom a Minecraft szerverünkben mit műveltünk, mert építettünk egy smást, úgyhogy most mindjárt kitakarom nektek a képet, egy pillanat, ne lássátok. Tanknak az idegszállás megépít. Micsoda? Milyen idegszállás? Megépít. Csinálják már nappal, kérlek, mert itt vannak ezek a rohadékok. És Shadowmoon megépítsem, ameddig feljössz Áron és Tanknak az idegét. Tankaron Tanknak? Hát nem, már most jövök fel. Most a nézők egy kis feketeséget látnak. De mindjárt elszponunk a spóra. Éppen... Végy, de bazd meg, az összes kibaszott fantom eltűnt. addig rakok le virágokat ide. Valahogy így. Na, pontosan így. Na, akkor most nappal lesz per time set 0. Na, várjatok. Most fogjátok látni, elvileg. Na igen, itt vagyunk. És nézzétek ezt a sexy Donald Trump skint. Very sexy. Yes, very. Na, akkor ez itt a spawnunk. Kérlek szépen itt fogtok spawnolni, ebben van egy kis víz. Ha megszomjaznátok, akkor másszatok fel ide, hogy meg is döglenétek. Igen. Akkor a spórral kb. Ennyit, mondjuk még van itt egy szép kis, mondjuk itt vannak creeperök, ezek is szépek, de nem erről beszélek, hanem van itt egy shopping center, vagy nem tudom mi, itt lehet KFC-t rendelni, ez az én helyem, ez az enyém. Donald Trumpnak van KFC, ami a meglepő. Van itt crispy chicken, chicken strips, Kentucky chicken és hot wings, úgyhogy lehet itt falatozgatni, ez lesz majd a pénztár. Na igen, és ez itt a Zakosnak a cuccai, de amúgy Zakos, azt beszéltünk Tankkal, hogy mi az Isten verte ráknak van minden ilyen szabadon. Miért? Innen bárki el tud venni bármit. Mint például ezeket a netherite szetteket. Ugye milyen szex? Na. Én azt fogom, hogy ide rakok egy embert, majd ide állítok egy embert. Így, látod, ki is vettem a netherite szettet. És azt tudjuk, de állítok egy embert, és az védi lopás esetén. Hát persze, fiam, hát persze. Ez itt Walter WC, nem? Ákos. Szia. Na, akkor most bemutatom nektek a mostant épített, de szép vagy zombikám, gyönyörű. Amúgy itt majd lehet bérelni ezt a nagy helyet, mert majd építeni fogunk, aki először kibérli. Építeni fogunk ide mit fogunk építeni? Amit akartok. Amit akartok, és az első ember, aki leírja a kommentekbe, most nem lesz kikapcsolva, Na, igen, aki első ember beírja a kommentekbe, az, hogy azt írja be, hogy bérlés, jegyezzétek meg, bérlés, akkor ő ezt az egész nagy területet, sőt, még az itteni nagy területet is megépítjük neki, hogyha a bérlés után odaírja, hogy milyen boltot szeretne. És van egy nagyon szép kis tetőablak, ide bármit rakhat. És ez csak úgy mondom, hogy ez egy frakciónak fog számítani, úgyhogy úgyhogy majd a Discord linket a leírásban lecsappantom nektek. Shadowmoon kapcsolt le egy picit a felvételt. Dehogy is. Megkérdezhetem, hogy mi ez a fekete kődobozi? Ja, ebben még tesztelgettünk Tankkal. Jaj, de szép! Na igen, akkor most bemutatom nektek az új szerzeményt, de ezt este szép per time set night. Így.
és este kérlek szépen ez a gyönyörű szép kert. Ez így. Bám. Ez a Foundernek a kertje. Ez éltet engem, ez az én kertem. Még annyit akarok, hogy ide építsetek nekem egy szobrot. Oké, csinálom is a lépcsőt. Johnny Juniornak a szobrát ide. Fel lehet villantani. Csinálok egy Carnival statue-t. Jó. És akkor mit mutassak még be nekik? Zakos? Jó, De mutassuk az épülőben, ki az a színvész. hát csak az a baj, hogyha ők azt látják a kordit, akkor na. Mondjuk igen, hogy... Várjál, most átkapcsolom, hogy feketeséget lássanak a nézők. Jó, Ja. oké, most menj el a base-hez. Jaj, nem látnak feketeséget. Jaj. Most azért nem szeretném, hogy kifosszák azt a pálsát földnyínedről. Na, TP Zakos. Mehet? Aha. Jó. De bro, te mi a tökséget csinálsz? Lesz egy bambuszfal. De bro, de inkább... Jó, akkor ezt még mutatom. Hallod, én itthon vagyok. Várjál, közben megy a fájvam. Ó, nem kéne menned, te! Rombolod a memóriámat. Na. Már itt vagyok a vízzel. Mert. Jó, akkor mindjárt tépézek. Várjátok, akkor ezt így le. Mondom le. A Minecraftot kapcsolod már le. Csé. Rohadék. Na. Game capture. Le. Nagyon jó. Per, TP, tank. Így. Nagyon jó, és akkor hölgyeim és uraim, életünkben először és szerintem utoljára bemutatjuk önöknek a United Mafia bézeket. Egy még épülőben van, egy már kész. Azt a Na, egy már épülőben van, egy már kész. Na, itt van a tető, itt vannak barna pandák, meg papagájok, ezzel ne tudjátok meg mennyit szenvedtünk túlélőben. Azért a server founder is nyomatja a túlélőt ám, igen, Donald Trump, az sárm. Na, igen, itt van egy kis kertecske, bla bla bla. Igen, hogyha itt lejövünk, itt van egy beszélgető, vagy nem tudom mi az, ez. Jó van, akkor restartolunk 30 perc múlva. Várj, ez mikor lesz? Az 12-es. 12-kor van egy restart. Jó van. Jó, itt van egy szint, ahol itt vannak liftek, meg amúgy nem mutattam be nektek a speciális katonáknak, ahogy Zakos nevezi, a helyét. Igen. Itt van, Enderpearl, TP, nagyon jó. Itt van Enderláda, itt van barkácsasztal, shulker, stb. Ez kinek a helye? Tank. Tiéd? A követ keres itt egy földbe. Nem volt itt semmi. És... Ez ilyen hosszú? Ezt te csináltad meg ilyen hosszúra, vagy ez ilyen hosszú volt? Aha, jó. Jó, mindegy. Amúgy bemutatnám nektek, per, effect, clear. De ne clear-et Tankarod! Ő itt, Tank, Aron, az admin kontrollerünk. Ő intézi a dolgokat. Úgyhogy... Én ezt végtelenségig tudom csinálni, bro. Fogom erre pazarni az én vizeimet. Na, ő itt...
ő volt az admin kontrollerünk, és Zakos az admin segédünk, az első admin segédünk. Én? You may not jail that person. Miért nem jailelhetem be? Na mindegy. Fakom. Itt van az, itt lesz az én ideiglenes szó, vagy nem? Ez még nem az. Ez még semmi. Egy üres hely. Mert én vízbe volt. Mi a bajod? Én vízbe volt. És nincsen rajtam szett. Na, ez az én másod irodám, mondhatni. Hol a szobád? Akkor ez a helyedet, de... Áron, bemutattam a Basic-úrnál. Na igen, itt van a szobám, itt vannak cuccok, itt van egy könyv, az gyönyörű, szép. Igen, na itt van egy SOS rendszer, ezt csak mi használjuk Zakossal. Uzinek a piros. Nem látlak, bazd meg. Baj van. Na igen. Na, hogy most már látlak. Én meg! Ilyen. Én meg nem. Na igen, itt vannak dolgok. Nem áll, de bazd meg anyád. És bemutatom nektek a tárgyaló szobát, azt bemutathatom, Zakos? Nyugodtan. Jó, rendben. Itt szavazzuk meg a United Mafia tagokkal, líderekkel, alíderekkel, stb. Hogy milyen játékosra milyen juss járjon. Meg mindenféle dolgot megszavazunk, hogyha valamilyen szabályszegés történik a szerverem. Mert akkor én ide beülök, ott van tank, ő leül oda, itt lesz egy Walter nevezetű fickó, őt most nem kell tudjátok, hogy ki a faom. Ide meg szerintem majd csináljunk Zakosnak is egy helyet. Oké, Zakos? Oké. Majd nézzek a videót, és ide csináljunk neked egy helyet. Igen, és akkor itt fogok ülni én például bedobom, hogy ki kapjon cleart, ki kapjon cleart, kérdőjel, mondjuk ez Team SMG-be kéne, és akkor így ők itt, itt van, hogy igen, nem, mondjuk a ki kapjon, hanem, hogy én kapjak cleart, én ezt megkérdezem tőlük, és akkor itt van a piros, a nem, itt, és a zöld, vagy a kék, igen. Na, és hogyha valaki azt pikkeli, hogy nem, vagy igen, akkor rányom erre a gombra, kidobja, hogy vörös gyapjú, akkor én megkérdezem, mehet? És hogyha válaszolnak rá, ja, akkor ja, jó, és akkor kirakjuk, hogy nem. És így működik ez a rendszer. És ez mindenféle ilyen, mondhatni, belső politikai vitákat is izél. Belső politikai vita, az. Ez helyettesíti, mondhatni, a in-game dolgokat, meg például a... hogy na, dolgok, stb. Gyorsan megcsinálom a United Mafiát, de én szerintem el is köszönöm tőletek, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok ebben a mai videóban, és sziasztok!